Nagyon örülök, hogy eljöttem ma ide. Nagyon klassz a Kattanki Klub, nagyon örülök, hogy csatlakoztam. Én azért szeretem Ingrid klubját, mert nagyon jó az oktatóanyagai, nagyon jó a hangulata, nagyon könnyen el lehet sajátítani utána a gyakorlatban azokat, amiket ő elmond. Azért kezdtem el, mert szeretném egy kicsit az emlékeimet úgy megörökíteni jobban, mint ami ennyire az iPhone tudja. Sok olyan fotós csoportba tartoztam már, ami inkább csak egymás szapulásáról szólt, és semmi produktív nem volt benne. Itt pedig szinte az összes tag, nem találkoztam még olyannal, aki negatívan állt volna a másikhoz. Azzal, hogy nyugdíjas lettem, sokkal több lett a szabadidőm, és végre élhetek egy kicsit annak, hogy tanuljak valamit a fotózásról, amire mindig is vágytam. Elméletben már egy csomó dolgot tudok, hiszen végigvettem a tananyagokat, de a gyakorlat azért mégis más. Ez a mai nap is nagyon szuper, és sok új embert ismertem meg. Árban is egy szuper megoldás, mert minden más tanfolyamért ki kell fizetni 200-300-400 ezer forintokat egybe. Itt meg ez, hogy ilyen előfizetéses rendszerrel működik, ez szerintem szuper. Nem kell előre az összes összegyűjtött pénzemet elkölteni rá. Elmondhatatlanul hálás vagyok azért, hogy rátaláltam erre a csoportra, és hogy együtt tanulhatok veletek. Én például a Lightroom-ot azt teljesen tőle tanultam meg, és úgy érzem, hogy ez baromi nagy segítség volt nekem. Tökre örülök, hogy tanulok tovább, foglalkozok a fotózással, és előbb-utóbb majd ott fogok tartani, hogy tudok is belőle esetleg valami bizniszt kreálni, de az még nem ma lesz.